egy próbálkozás, teljesen rendhagyó interjú, mert csak és kizárólag a pálya árnyoldalairól és nehézségeiről fogunk beszélgetni barátemőkével. Barátemőke pályájáról és üstökösszerű fölfelé törekvéséről, nem a sikertelenség és a fájdalmak jutnak az embereknek az eszébe, és a ő sorsával vagy az ő indulásával szeretném azt demonstrálni, hogy mennyire nem látunk a csillogó arcok és csillogó sorsok mögé, hogy ennek mi az ára, mik azok az utak, amiket egyszerűen szükséges bejárni ahhoz, hogy valaki csúcsra vagy csúcsokra eljusson. Ha nem is csúcsokra, akkor egyáltalán érző és nemes művészi érjen. Úgyhogy előre is elnézést kérek a teljesen szokatlan és formabontó kérdésekért, és lehet, hogy esetleg megbotránkoztató reakciókért és válaszokért, de próbálunk a mélyére ásni azt, hogy mi vár ma egy fiatal énekesre, amikor azt határozza el, hogy ő nagyívű pályát szeretne befutni, és nagy művészé szeretné válni. Stációra szeretném bontani a nehézséget, mert kézenfekvő lenne, hogy most, amikor egy abszolút befutott utazó művész pályáját éled, akkor beszéljünk az árnyoldalakról, az utazásról, a hontalanságról, a kiszolgáltatottságról, vagy akár a kritikusoknak a kegyetlenségeiről, de én most szeretnék visszamenni az időben, és azt szeretném megkérdezni tőled, hogy milyen érzés volt, amikor esetleg felmerült benned, hogy te esetleg kiválasztott vagy erre a pályára. Értek-e akkor olyan nehézségek, amivel úgy érezted, hogy ha egy átlagos kislány lennél, akkor könnyebben megbirkóznál az élettel, de így, hogy kiválasztott vagy, így milyen nehézségekkel kellett szembenézned? Őszintén szólva nekem nagyon-nagyon sok nehézségem volt, és tényleg, ahogy mondod, az emberek nem gondolják. Én amúgy nem érzem azt, hogy üstökösszerű lenne az én karrierem, egyáltalán semmi ilyesmit nem. Én azt érzem, hogy meg kell mászni a Mount Everestet. Először is azt hiszem az első nehézség az abból adódott, hogy a családom nem zenész család. Emiatt mindig volt egy bizonyos fokú értetlenség a részükről, és egy nem elfogadás is. Hogy miért akarok egy bizonytalan pályát választani, miért nem próbálok valami olyan dolgot kitalálni. Ajánlgattak neked tulajdonképpen polgári foglalkozást? Konkrétumot nem, de hát mondjuk mindig azt mondta, főleg anyukám, hogy igazából bármit akarnék csinálni, akkor képes lennék rá, amúgy nem, de tehát matematikus például nem tudnék lenni, de hogy igen, nyilván elég széles volt az érdeklődési köröm a zenén kívül is, és valóban, hogyha szerettem volna, akkor mehettem volna egy akármilyen egyetemre, egy bármilyen szakmát választhattam volna. Egyszerűen nem éreztem, hogy... Tehát azt gondoltam, hogy bármit is választok, úgyis pályaelhagyó leszek, mert nem, tehát nekem zenésznek kell lennem, ezért nem is nagyon kellett ezen gondolkodnom. De mivel nem volt túl egyértelmű a támogatás, ezért azért tehát meg kellett nekem küzdeni, amikor a művészeti középiskolába mentem, aztán a Zenakadémiára mentem, akkor mindig kellett győzködni kicsit a családomat. Okozott egy ilyen fajta rossz érzés benned, hogy hát miért nem látják? Hát persze, hát ez mindenkiben szerintem, hogy aki nem kap 100%-os támogatást. Volt egy tanárnő is egyébként Gödöllőn, akinél tanultam. Hát az első próbálkozások, de én azért nem tartanám azt még annyira komolynak, mert még nagyon, nagyon kis éretlenke hangom volt. De ő szemtől szembe közölte velem, hogy ne is álmodjak arról, hogy valaha is zenész leszek, mert nem vagyok elég tehetséges. Tehát ő ezeket a szavakat a szemembe mondta. Hány éves voltál ebben az időben? 17. Azt mondta, hogy ne is felejtsen el. De mondjuk én én az a típus vagyok, akinek azt mondják, hogy nem, akkor csak azért is. Tehát, hogy nem, annyira nem hatott meg ez. Hát rosszul esett nyilvánvalóan, de mondtam, hogy jó, hát akkor nem hisz bennem, akkor az ő baja. És kialakult-e egy olyan technikád így a késő kamaszkorban, ahogy ezeket a
pofonokat át tudtad fordítani, mert ugye az embernek az a természetes, hogy akkor elsírja magát, mibe tudsz kapaszkodni, hiszen hogyha nem kapod meg otthonról azt a támogatást, akkor az önbizalom, ez a önhit, a jó értelembe vett önhit, az hogy tudott nálad kialakulni, illetve segített az, hogy a nővéred akkor már erősebben orientálódott a zenépályára. Tehát volt egy valaki fogódzó, aki azt mondta, hogy én hiszek benned. Abszolút, tehát ő nagyon sokat segített, de az embernek a belső hitét, ahogy mondod, saját magának kell megtalálni. Tehát még én ismerek olyan zenészt, akinek az egész családja támogató atmoszférával vette körül a gyereket, és még sincs rendben az önbizalma. Mégis megkérdőjelezi magát, mégis azt gondolja, hogy nem elég jó. Mondjuk valószínűleg ez a művészeknek a sajátossága is, hogy a művész attól jó művész, azért kiváló, mert minden nap felteszi a kérdést, hogy vajon pályára való vagyok, tényleg? Ez jó, hogy én ezt csinálom? Nem kellene inkább abba hagyni? A túlélési technika nálam szerintem inkább a karakteremből adódik, ami igazából gyerekkoromban is volt, hogy egyszerűen nem érdekel. Tehát, hogy fáj. Tehát nem pattan le rólam egyáltalán, hanem elnyelem itt, és nagyon fáj. De abban a pillanatban, amikor azt érzem, hogy valaki megbánt, elnyom, nem hisz bennem, sorolhatnám, akkor egyszerűen hátat fordítok, és annak az embernek, én nem vagyok kíváncsi többet a véleményére. Ezek nagyon durvák, amiket most mondok meg, vagy ahogy mondom. Tehát ebben benne van a stratégia, a túlélési stratégia, hiszen akkor, ha hátat fordítasz neki, akkor többet nem tud megbántani. Tehát tulajdonképpen szakmai bántalmazó kapcsolatban nem maradtál benne. Soha. Mert hogyha én emberileg vagy szakmailag elveszítem a bizalmam valakiben, akkor én onnantól kezdve nem tudok. Már nem tudok együtt dolgozni ezzel az emberrel. Hát tulajdonképpen az énektanulás, és egyáltalán az énekessel való foglalkozás, ez egy nagyon intim dolog, és amikor valaki megkérdőjelez minket, mint énekest, akkor mint adottságot, hogy egyáltalán alkalmasak vagyunk egy szerepre vagy magára a pályára, akkor az egzisztenciálisan, mint létező személy sért meg minket, hiszen tulajdonképpen a hangunk, mi magunk vagyunk. A teljes identitásunkban tapos bele tulajdonképpen. Igen, és sokszor beszélgettünk, vagy próbáltunk megfejteni kritikákat, amikor egyszerűen azt érezzük, hogy magunk, a lényünk okoz kifogást, de nem mondhatják azt, hogy ezt akarodjon a színpadról, és akkor valamilyen olyan attribútumot kipécéznek, amivel biztos tudja az leírója is, hogy marhára megbánt minket. De ezek szerint te tulajdonképpen ezzel a fajta egzisztenciális kérdőjelezéssel te már nagyon fiatalon találkoztál. Úgy érzed, jó-e, hogy már ilyen fiatalon megtapasztaltad ezt, és ez tulajdonképpen a profivá válás harcaiban segített téged? Tehát amikor a főiskolán vagy konzervatóriumban jártál, és nyilván ott is voltak rivalizálások és kivételezések, hogy akkor is ezt meg tudtad tenni, hogy megrántod a vállalat és tovább mész? Hát szerintem mindig megtettem, különben nem mentem volna erre a pályára végül. De volt azért sírás-rívás minden mellett. Tehát, hogy mindig... hogy zajlik egy ilyen folyamat? A stációit le tudod írni? Régebben sokszor kaptam dürolmot, amikor igazságtalanságért. Te csapkodtál, vagy azt mondod, hogy a francba nem, egyszerűen dühömben sírtam, hogy lehet, hogy XY így bánik velem, XY nem látja, hogy én mennyire szeretném, XY mást favorizál, pedig én sokkal többet dolgozom, vagy blablabla, tehát hogy így rengeteg minden, ami egy 20-21 évesnek a világa, amikor a szakmát tanulja. Szóval ez eltart egy ideig, de nem nagyon sokáig. Tehát, hogy szerencsére az erős akarat, amivel rendelkezem, az mindig inkább ez a dac, hogy jó, hát akkor megmutatom. Szóval ez vitt mindig előre. Egyébként az élet más területén is. Most ez szerencsére most már egy
sokkal puhább folyamat, tehát hogy akkor még nagyon ki volt élesítve, és nagyon megszenvedtem minden ilyen alkalmat. Most azért sokkal keményebb vagyok, de azért becsúsznak, még mindig ugyanúgy becsúsznak szerintem. A legnagyobb énekművészek is tudnának mesélni arról, hogy nem is gondolnánk, hogy milyen bántalmazást kapnak nap mint nap. Személyesen akár, vagy a világhálón, stb. De egyébként, hogyha még ennél a témánál maradhatunk egy kicsit, akkor szeretném elmondani az egyik leggonoszabb dolgot, amit mai napig nem értek, és erre mondom például azt, hogy ez nem építőkritika, ami velem történt 5 évvel ezelőtt. Szóval az történt, hogy Brüsszelben voltam a Queen Elizabeth versenyen. Ugye az egy 3 fordulós verseny, nagyon kemény, nagyon idegtépő az egész, tehát körülbelül olyasmi, mint a Cardiffi verseny. És én akkor még lelkesen kutattam az internetet a véleményekről után, hogy ki mit gondol róla, és sikeresen találtam is valahol a internet legalján egy blogot. Deep web. Abszolút. Ami a verseny résztvevőit elemezte. És volt egy ember, aki nem derült ki, hogy férfi vagy nő, aki egyszerűen rám szállt. Tehát, hogy az így elejétől fogva rám szállt, és az első forduló után közölte, hát már azzal indított, hogy egyáltalán hogy válogathattak be. Tehát, hogy valószínűleg már tudta, hogy ki vagyok, vagy valahonnan. Az is lehet, hogy egy másik résztvevőnek volt a szülője, vagy tanára, tehát bármi lehetett. És utána az első forduló után ez annyira borzalmas volt, hogy biztos nem fogok tovább jutni, tovább jutottam. Hát ő ezt nem érti, ő ezt nem egyáltalán. Szóval, hogy ez így ment végig 3 héten keresztül, és mindig, és amikor bejutottam a döntőbe, azt végképp nem bírtam megemészteni, tehát azt már nem. Tehát ő egy abszolút lelki ügyet csinált ebből az egészből, és akkor úgy döntötte, hogy a végső döfést megadja, hogy ez az alulöltözött kelet-európai szoprán hogyan juthatott el idáig. Alulöltözött kelet-európai. Ebben hol van az építés? Tehát talán ez volt a leggonoszabb, amit valaha is kaptam, egy névtelen senkitől, aki mai napig nyilván nem tudom, ki az. De bennem egy felerősítette ezeket a kisebb rendőrségi érzést, ugye a sztereotípiák, a stb. Szóval azért ez kőkemény, és én azért nagyon-nagyon szeretném, hogyha az emberek nem 2-szer, hanem 5-ször meggondolnák, mielőtt valamit kommentelnek. Nem csak zenében, nem csak egy előadás kapcsán, hanem bármi